Legalább egy-két fürdőt hagyhattak volna. Van egy ilyen patak befolyó, oda kerítés ugye följön, szóval bevágta. És a hétforrás felé vezető úton egy újabb látványos útszakaszra bukkantunk. Hát gyönyörű. Nézd meg azt a domboldalt. 10 évvel ezelőtt úgy nézett ki, mint egy torvágás. Most az ember meg nem mondaná, nem? És akkor az aszfaltos útot elhagyván rátértünk egy nagyon szép erdei, tényleg most már egy erdei útra, és innen még pár száz méter, és ott leszünk az óház kilátónál. Az óház kilátót és annak szépségét hátrahagyva, következő úti célunk a Stájerházak lesznek. Időközben a köd is felszakadozni látszik. Kisütött a nap is, és most már tényleg, hogy kezd kellemessé válni a kerékpározás.
És egy nagyon élvezetes gurulás után megérkeztünk a Stájerházakhoz. Hát egy jó minőségű aszfaltozott út után és egy élvezetes ereszkedés után az aszfaltozott utat elhagyva rátértünk egy erdei útra, és a Szent Vit kápolna felé vesszük az irányt most. És megérkeztünk a Szent Vit kápolnához.